Dites-moi d'où il vient, enfin je saurai où je vais. Maman dit que lorsqu'on cherche bien, on finit toujours par trouver. Elle dit qu'il n'est jamais très loin, qu'il part très souvent travailler. Maman dit travailler c'est bien, bien mieux qu'être mal accompagné, pas vrai? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey. Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es papa, où t'es? Où t'es, où t'es papa, où t'es? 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 Où t'es, où t'es papa, où t'es? Qu'on y croit ou pas, il y aura bien un jour où on n'y croira plus. Un jour ou l'autre, on sera tous papa, et d'un jour à l'autre, on aura disparu. Serons-nous détestables? Serons-nous admirables? Des géniteurs ou des génies? Dites-nous qui donne naissance aux irresponsables. Ah, dites-nous qui? Tiens, tout le monde sait comment on fait des bébés, mais personne sait comment on fait des papas. Monsieur, je sais tout, on aurait hérité. C'est sa folle sucette, son pouce ou quoi? Dites-nous où c'est caché. Ça doit faire au moins 1000 fois qu'on a bouffé nos doigts. Hey! Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Où t'es? Où papa, où t'es? Où t'es? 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 Où t'es? Où papa, où t'es? Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey. Où est ton papa? Dis-moi où est ton papa? Sans même devoir lui parler, il sait ce qui ne va pas. Ah sacré papa, dis-moi où es-tu caché? Ça doit faire au moins 1000 fois que j'ai compté mes doigts. Hey. Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Où t'es? Où t'es? Où t'es? Papa, où t'es? Où t'es? Où t'es? Halló, üdvözlök mindenkit ezen a csodálatos keddi napon. Igazából az idő szerintem szar, de attól függetlenül mi ebbe a játékba is bele fogunk nézni. Igaz, hogy én lemaradtam azért róla, tudom, hogy
azért már mások jóval, de jóval hamarabb kijátszották, meg hát azért nem ma volt a megjelenés napja se, úgyhogy belekukkantunk, hogy milyen lesz. Sajnos a gépezet úgy döntött, hogy ő hát igen nagyon nagy hőfokokat produkál alapvetően, hogy csak bent vagyunk a játékban. Amikor meg töltötte a shader bizbasz valami izét, akkor meg hagyd mondjam, hogy mennyire ment fel, meg annyi memóriát evett meg, ja, meg hát igazából a videó memóriát is azért nagyon megette, meg a saját memóriámat a 32-ből is azért nagyon sokat megevett, 23 pluszt, vagy volt az lehet 25 is, de hogy én itt nem akartam semmit, hogy itten kifagyjon, vagy valami legyen vele, és utána ne legyen belőle stream, és akkor át kelljen magunkat kapargálni igazából GeForce-ra, hogy ott onnan tudjuk folytatni, de még be kéne állítani, meg ilyenek, úgyhogy az lett a vége amúgy, hogy GeForce igazából fogjuk ezt így játszani, és sajnos nem magyarul, vagy hát nem magyar felirattal, mert nem nagyon lehet ide ilyesmit igazából letölteni, vagy hozzátenni, vagy ilyesmit. Ennek megvannak a maga oka is, így semmi szponzi. Jó lenne, hogyha egyszer szponzorál, de nem is az a lényeg, hanem hogy itt kurva jól fut, itt sokkal jobb a gépezet, és elvileg akár amúgy a ray tracinget meg tudnánk amúgy próbálni, akár amúgy, úgyhogy az is lehetne, egy újba fogunk belevágni, lehet, hogy ez a karakter itt, amit látok, ez már tavaly amúgy, amikor ideadta az Epic, akkor csináltam egyet, megnéztem, hogy fut, igazából még decemberben, de akkor se volt a legstabilabb. Tegnap este még én kicsikét állítgattam meg minden, hogy ott a jó legyen, de nem, hogy azért nem szeretne a gépem, hiába a DLSS, hiába ilyenek, azért nem, de itt ez olyan szépen fut rajta, hogy azt el nem tudom mondani, és egyből felteszi útrára, amitől én ki vagyok amúgy, na mindegy. Lehet, hogy amúgy egy ray tracinget is megnézhetnénk, csak szerintem akkor azzal amúgy le fogja tenni 60-ra, úgyhogy nem tudom, de hogy ezt most kéne bekapcsolni és meglássuk, hogy megy, vagy kapcsoljuk be játék közben, úgy értve, amikor mennek itten a dolgok, és akkor nézzük meg. Mert én az elejét mert úgy az elejét, hogy amikor fel kell, és healelni kell, azt tegnap vagy 5-ször láttam, úgyhogy ott igazából nem lesz nagy meglepetés számomra, meg szerintem senkinek se, úgyhogy így nem nagyon, ezt meg kellett volna attól függetlenül próbálni ott, úgyhogy ez lehet jó lett volna, de most mindegy amúgy, de ma is tesztelhetjük. Itt ennél a benchmarknál én legelsőnek én úgy hittem azt, hogy majd olyan lesz, mint a Far Cry-ba, kirajzol szép FPS, minimum, az átlag, meg a max, meg nem mutat egy-két hőfokot, vagy valami, vagy ilyenek, vagy stb. Nem, ő megfogja, egy 2 másodperc alatt megcsinálta a tesztet, érdekes módon, bedobja a legnagyobb izébe, grafikai beállításba, mindent fúra feltesz, és itt van. És nem lesz FPS-et, mert ő úgy nézi, hogy a 60, hogyha mindennel megvan, tegyük fel, akkor ő felvágja. Egyből mindent. Én nem tudom, hogy ennek mi értelme van, de van benne, úgyhogy ez fos, és hát, hogy meg kéne nézni. Úgyhogy lövünk egy ilyet, és igen.
sok büdös életben amúgy ezt nem nagyon használtam. Egy high-ot nyomjunk neki. Egy high-ot nyomunk neki, meglátjuk, hogy fut amúgy egy 5080-assal, meg egy Ryzen, nem tudom, hanyas van benne, 7-es vagy 9-es, elvileg abba a gépbe, úgyhogy hát majd meglátjuk. Ezeket nem nagyon állítgattam, meg nem is nagyon néztem meg, hogy amúgy mi, de hogyha most csak így bekapcsoljuk és jó lesz, akkor úgy jó lesz. Elvileg amúgy ez a sugárkövetés. De gondolom, hát csak nem útrára tedd, mert szerintem meghal amúgy az 50-80-as. Úgyhogy újraindítás szükséges. Ne kellene sem, mert nem úgy újraindít. Figyelj, bekapcsoljuk gyerekek, hagyjuk high-on. Igen, restart. De tudtam, hogy restartolni kell. Jó. Nem. Nem kell. Nem kell. Hát. Benyomjuk mindent. On. Jó. New karakter. Yes. És akkor másikat valahogy amúgy ki kéne törölni. Vagy nem tudom, hogy pontosan, hogy amúgy az elejéről fog-e. Jó, az elejéről fog. Hát ezt már mindenki amúgy látta. Szerintem amúgy ezen nem kell amúgy nagyon nagy dolgokat itten kell mondani, úgyhogy startoljuk a Gameszkót. Az a gond, hogy karakter készítésben, én nem nagyon szeretek amúgy karaktert készíteni. Öltözék meg ilyesmi, az úgy el lehet vele baszakodni, de hogy nem tudom, az egész arcától elkezdve a kisláb ujjáig konkrétan nem nagyon jó csinálni, mert el lehet baszkurálni vele vagy 50 órát is, de én szerintem amúgy egy alapot megnézhetnénk, hogy amúgy így. Atya Istenem. Amúgy azt gondoltam, hogy amúgy lehetne ilyen Harry Potteres feelingű emberke egy pöppet. Ja, hogy ezt így lehetne kiállítani. Akkor adjunk csak egy kis hát így. Ez volt a második. Atya Úristenem. Mindegyiknek ilyen nagy az orra amúgy. Jó lesz az alap. Én mondom, hogy nem nagyon szeretek ezzel baszakodni óhaj nélkül. Azért az úgy. Egyszerűen fisi-fosi néha napján ez a része. Hát tudom, milyen haja legyen amúgy. Úristen. A madárfészek. Amúgy lehetne ilyen is. Csak ez undorító. Meddig fogom én amúgy ezt csinálni? Azon gondolkozok most, hogy nem az, hogy milyen legyen, hanem hogy én mit fogok ezzel baszakodni. Jó, van ez így. Az biztos, hogy nem. Úristen, milyen undorítók amúgy ezek. Nem kéne amúgy nekünk sem, mert
tudom, de megtanulunk varázsolni, de bár amúgy valami szétkarmolt minket, hogy így... Érdekes. Itt amúgy, itt mit lehetett volna állítani? Ja. Azt se tudom, hogy milyen volt az alap, hagyjuk már. Nem kellett volna átállítani. Amúgy... Ilyen van amúgy Cyberpunkban is. Nem ilyen színű. Hát nem úgy ilyen. Csak egy kis szint adjunk az életéből, mert szerintem nem lesz sok, de... Attól függetlenül legyen olyan, mint Cyberpunkban. Túlugrottam. Igen, ez nem kellett nekünk. Ettől félek, hogy itt... Oh. Amúgy ehhez egy piros. Nincs egy piros. Én vagyok a vak. Atya, úristenem. Ez olyan, mintha nem tudom, egy vámpír lenne, aki... Vagy olyan, mint hogy Voldemort kiszívta a lelkét. Nagyjából olyan lenne. Menjen hozzá a szebb szín is. Atya úristenem. Jó, szerintem. Az alap is tökéletes amúgy. Igen, voice, normál, select your difficulty, normal, hard, easy, story. Nem tudom, egy light gameplay challenge. Hát amúgy, tudom, hogy itt ilyesmi biztos amúgy. Hogy normálon amúgy lehet, hogy jobb lenne. Ezzel azt akartam mondani, hogy csak belekavarodok a saját mondani valóban. Tehát már jó kezdjük ezt a napot, de mindegy. Balance, focus, legyen egy easy, nem tudom amúgy. Witch, wizard, varázslók teszünk. Amúgy egy Harry Potter név az olyan elbaszott lenne, vagy ott adtak valaki? Ja, hogy csak... De nem, van amit nagyjal ír, van amit meg... Akkor nem kell az egészet nagyjal, haló. Haló. Potter. Az egészet írjuk, az egészet ugyan kéne amúgy. Én rájöttem, hogy nem szeretem nagyon ezt a billentyűzetet amúgy. Az egészet adjal. Potter. Ez lehet, hogy elbaszott lesz amúgy. Itt leszünk Harry Potter. Leszünk most Harry Potter. Abban a pillanatban, csak valamit meg akarok nézni. Amúgy azt is megnézhettük volna, hogy milyen házba kerüljünk amúgy. Mondjuk azon el kellett volna úgy gondolkozni, vagy hogy így... Ez mi a rá? Amy, it was wonderful. Jaj. I am indeed a student. A few cobwebs and some dust. Nothing to be... That was quite something. It was wonderful. I believe I'm really going to Tökéletes enjoy az this alap. class. Jó lesz. Harry Potter. De tényleg hangos lesz. Úgy. It appears we are almost ready to depart. Atya úristen, tényleg csúnya ezzel a haja. Most mindegy amúgy. Most ezt fogjuk egész gamebe nézni, szerintem, vagy hát nem biztos, hogy látom, minden változtatni.
You'll be a force to be reckoned with when you get your own. Thank you, Professor Fig. I Ja, azt el kéne appreciate tüntetni, hogy working. nagyon fura, bocsánat amúgy. A Ray Tracing miatt amúgy izöltem, hogy be van amúgy nyomva minden úgy, hogy... George, glad my rather cryptic description of our location did not thwart your finding us. Meglátjuk, hogy mikor fogunk amúgy kifagyni, de... Though I Remélem confess nem I may most. have miscalculated Hogyha slightly nagyon on olyan my first try. dolog történne. Gave quite the fright to some theatregoers in the West End. It's been much too long. When I received your owl, I must say I... Best not speak here, Eleazar. Bele kellett volna címbe írni, Of hogy course. Ray Tracingon. Why don't we speak en route to Hogwarts? We have a start of term feast and a sorting ceremony to get to. Wonderful idea. As long as you're young. Tényleg ilyen elbaszott Potter fejünk van, mert nem azért, Not csak at all, hogy... sir. After you. Én kilátom Ages since belőle. I've been to the castle. Fáradt vagyok. Az hogy fáradt vagyok, az nem tett jót. Szerintem, hogy akkor aludtam el, amikor már lehet, hogy nem kellett volna, és inkább fent kellett volna maradni egész nap, de... A Big Bent azért nagyon üssük le, mert drága lesz. Amúgy ez a Hogwarts Legacy vízbasszos dolog, ez amúgy nem azt mondom, hogy azért hajaz egy kicsit a legendás állatok és megfigyelésükre, de béri a hangos. Lentebb kell ez gyerekek venni a zenében, de szangos amúgy, még nekem is. Glad I caught you before you left the scroll. Hát vagy amúgy lehet, hogy nem. Just barely. A zenéből. And who is your traveling companion? A new student. New. Yes, sir. I'm starting school as a fifth year. How extraordinary. It is indeed. None of the faculty has ever heard Ja, of ott anyone tartottam being amúgy, admitted to hogyha Hogwarts hallottátok, nem, hogy amúgy kicsikét hajaz az a Of course, as the other legendás állatok is megfigyelésük filmből való kicsikét néha ilyen dolgokra, hogy olyan, mint hogy abból is vettek gondolom át amúgy dolgokat, de azért, Professor Fig is not azért only an na, exceptional oda bassz. teacher, he's also a remarkably intuitive and gifted wizard. Mr. Osric is prone to flattery. I dare say it's one of the reasons he's risen so far. Remélem nem skippelek el így semmitől. Egyetlen jól fut amúgy gyerekek, hogy látjátok, hogy az enyém, nem hogy a Ray Tracinget nem tudtuk volna bekapcsolni. Ott kezdődik a baj, hogy amúgy alapvetően, hogy médiumon ment volna a grafika. És úgyis felpörgette az egész gépet. Most fognak minket megtámadni szerintem. Ebben nagy várjú. Nem hiszem, hogy várjú, de mindegy. And it was your wife, Eleazar, who alerted me to his activities months ago. Miriam? How? She wrote to me about Ranrock before she died, wondering what the ministry knew about his Egyszer ki activities. kéne amúgy felírtam a srác. Before I could respond, I received this. Majd a kettőt. It was the last thing she sent me, Eleazar. It came to me via her owl, but with no correspondence. I can only assume That she had to get rid of it quickly to keep it safe. presumably from Ranrock. I cannot open it. Whatever magic protects this is powerful indeed. It looks like goblin metal. That symbol. What's that glow? I don't see a glow. Nor do I. Mindjárt kibontjuk azt. Vége mindennek. Merlin's beard. How did you... Wait! We did. Hát a várjútól kicsikét odébb volt ez.
Igen, ezt a részt láttam, hogy tegnap 5-ször amúgy. Amúgy mentettem volna akkor is, amikor szemben ott vagyok, amúgy, és lehet, hogy elmentettem volna. Perhaps a bit. Take this. It's Wiggenweld potion. That stuff will rot you in a second. Potion. Így meg fiam. Fenékig. Amúgy ebből adhatott volna többet. Mint 3. Nem hiszem, hogy most amúgy nagyon kell ez, de... I can't believe he... What the hell got into that damn thing? Díszén vagyunk. Carriage mid-air? Hát A typical nem dragon would nagy never. dolgot állítottam én magam elé, hogy a kívásokat jó lesz ez így. Where are we? I'm not sure. But that key you discovered was clearly a port key. Port key? An item enchanted to bring whoever touches it to a specific place. I'm feeling better, sir. If you'd like to look around a bit. I would. But stay close. We've no idea who created this port key. Or why. Jós. Na. És nyomunk azért egy FPS nézetet. Ray Tracingen vagyunk elvileg. 120 FPS oké. Vagy valami olyasmi. Igazából amúgy eddig nincs vele semmi baj, megnézzük, hogy mit produkál amúgy, mert itt kíváncsi leszek. Itt megadta a gép amúgy magát. Már mint az enyém, nem ez. How far did that port key take us? Farther from London than the carriage travelled. We're somewhere in the Scottish Highlands. Sir, those ruins. Do you The think... port key was meant to lead us there? I do. This has not been the day either of us expected. But Miriam sent that port key to George for a reason. And I believe that she, and now George, died in pursuit of whatever it was meant to lead to. If you're sure you're all right and wouldn't mind indulging me, I'd like to have a look around. Absolutely, sir. Good. Let's see if we can find a path, however faded it may be. Állítunk egy hangot, csak álljon meg amúgy. Thank you very much. Igen. Tudjuk, hogy ez a külding, csak jó lenne állítani egy hangot, mert hát, hogy is mondják, kiszakad a dobárgyám. Musicot, hát ezt vegyük le ennyire amúgy, szerintem mondjuk az lehet így. Hát... is nem kéne venni. 85-ra mindenkettő minimum. Így. Nem tudom, hogy mennyire, mert ezt lát... Azt hallom, hogy amúgy... Meg látom is, hogy azért ez jóval amúgy a pirosban van, úgy, hogy én beszélek, és nagyjából én vagyok a pirosban néha napján, inkább a sárgát kéne megütni, de na. Érted? Így néz ki. Az én gépem, itt már proci, az kiugrott volna. Na mindegy, mehetünk, amúgy kurva jól néz ki. Hogy ezzel tudok Where do you suppose your wife got the port key? Van varázspálcánk, amúgy nem úgy van, hogy később kapjuk meg, mindegy. Miriam spent years searching for evidence of a long forgotten Igen, form of ancient papuska magic. haladjunk, mert itt én már voltam. Ancient magic? Yes, a powerful magic wielded by a rare few that seems to have been lost to time. Itt ez valami fekete tükör, nem tudom milyen Hogwarts tükör. Castle was built by Valami and ilyesmi is itself a stronghold of that ancient magic. I don't know where she came into possession of the port key, but I am certain it was to do with that search. There's the path down below. This way. Ide kell jönni, álló. But sir, why was your wife searching for evidence? Nem készült of fel a lost játékom magic? rám amúgy szerintem. Miriam wanted to understand why such powerful magic disappeared from the wizarding world. Spoke of the good it could do. Felkapcsol But villant le. magic is no different than any Oldalra, power. hoppá. What really matters Kezdett is the varázsolni. one who wields it. Is that ice? It's not Jó, ez cold év. enough here. Ha It mondjuk appears to be a sort of golvad. enchantment. Ezt észrevettem. Someone wanted to block this path. Let's see some of that one work you were practicing. Focus on the center. Igen.
Igen, és akkor mit csináljuk el? Ja, hogy csak így! Ó! Itt össze. Pau. Igen. Ja, igen, görgővel igen. Igen, continue. És akkor adok neki. Pau. Ó, abba hagytam, bocsánat. Ezt muszáj voltam úgy. Megfogod görgővel, ezt elvarázsolod. Ezzel amúgy úgy el leszek. Thank you, sir. Hopp, egy buckanom. Azt is el kell varázsolni. Sic. Azt is. Sic innen madarak. Te is kéne itt ugorni? Simán amúgy. Elsőnek megyek. Lásni nem tudunk. Nagy kár. Én tudtam, hogy itt lesz valami. 44 ilyen goldos bitcost kaptunk. Igen. Éreztem, hogy itt van valami. Ki tudja, mennyi dimicsel amúgy. Ez nekünk ez a álca. Itt vagyok, nem kell aggódni. Bejöttünk. Steady yourself. Repero. Erre úgy mondtam volna egy nagyon csúnya dolog, mindegy. Hát nem azért, csak hogy... Hát hogyha ilyen utat rendbe tudod rakni, más utat is rendbe tudna rakni. Amúgy. De nem akarok utalgatni. Megölünk minden köcsögöt, tépővészeti cserépedénytől elkezdve. Ezt nem tudom, meddig tudunk amúgy így, mert ezt tudjuk amúgy adni neki. Gyakorlatilag. Már most, érted? Why would someone have built this here? I suspect they valued their privacy. That portkey led us here for a reason. Let's have a look around for anything that seems out of place. Én úgy el vagyok ezzel. És akkor ezt így tudom megnézni, és akkor így tudom el, igen, Professor, it's a mural of some kind. Perhaps our host was a noted seer. Interesting. És akkor... Jaj, nekem arra kéne menni. Oh. That enchanted crystallized stone again. But what could it be blocking? What's this? A fekete penész. Professor Fig! Ó, most fogják ránk adni a kalapot, vagy nem tudom. Na, vagy nem. How odd. Why would someone have conjured that enchanted stone here? And how is there a room behind it? What room? I don't see anything. There's that glow again, like the glow on the portkey container. What in Merlin's name? Godric's heart. Where are we? I don't believe it. Ó, itt vagyunk.
nem a pénzverde bizbasz volt amúgy, vagy nem, ez a bank volt. Hello? Amikor kijött innen a sárkány. Vagy hát Potterkait felúszott vele. Meg a többi. Berke amúgy. It can't be. Ez se látott napfényt vagy 100 éve. Just a moment. Ooh. Where do we begin? Welcome to Gringotts Wizarding Bank. Vault number 12, I presume. Precisely. The key? Hmm? Your wife's portkey. Oh, yes, of course. This way, then. Stay close. Itt lesznek a bajok. Itt lesznek. Ezt ismerjük, gyerekek, ezt ismerjük. After you. Ez az, ami lefele is meg tudod fordulni, ez az, ami össze-vissza fejjel lefele 360-ba. Keep your hands inside the cart. Csoda, hogy téridő kontinúmot nem váltam úgy ez. Azon csodálkozom. Hogy jól néz ki meg minden, csak hogy ez olyat tudom úgy, hogy beszarsz be, hogy azon. Hundreds. In fact, you'll see quite a few on our way to vault number 12. As we speak, we're just beneath the main lobby. The vaults you see now Na látjátok, ez az. are private entrances to the bank common at Gringotts. They are most uncommon. Only one with great wealth or power. Ez, hogyha egyszer kisiklik, vagy valami baja lenne. Olyan szabad meg, hogy édes jó Istenem. Take a breath. A what? Rosszabb lenne, mint hullámvasút. That waterfall washes away all enchantments. It's a security measure. Experienced the thief's downfall before, have you? Heard of it? These are the lower vaults that we're passing now. How deep are we going? Vault number 12 was commissioned shortly after Gringotts was founded over 4 centuries ago. It resides in the deepest part of the bank. Settle in. We've quite a distance to go. Nem tudom, ki rakta fel ide amúgy azokat a lámpákat, de biztos jó ember lehetett. Vault number. Vault 12. Momentous day. On your way. Professor, the armband that guard was wearing was glowing. Like the glow you saw in the portkey container. No, darker. I saw that same glow on the dragon's collar. Yeah, what was that? We were just wondering about that goblin back there. He watches over the oldest section of the bank. Rare anyone goes there anymore. Here we are. When was the last time this vault was accessed? A goblin has been stationed at my desk for hundreds of years. In that time, no one has visited Vault 12, yet until today. Kedves kis helyen van, mit te mondjuk. Azt mondjuk meg se tudtam ott nézni, haló. Vault 12. Thank you for your help. Bezár minket amúgy.
megvágsz minket, elvarázsollak békával. Tudjad. What do you suppose we should be looking for? I'm not sure. Sir, I wonder if you The might... instructions for Vault 12 indicate that I am to grant access to the holder of the key and then close the door. Wait! Best of luck. Professor? That was certainly unexpected. Let me think. There must be something here. Revelio, perhaps? Revelio? Yes, a revealing charm. No time like the present. Let's see what we're missing, shall we? Ready your wand and focus. Ho ho ho. Ja, mert az követett minket. Ó, értem. Revelio. There, I saw something. Move a bit closer and try again. Kicsikét That's a szikrázott. start. There's that symbol again. I don't suppose you see a way to... I do, Professor. That symbol has the same glow as the one I saw on the port key container. If what you can see reveals the way forward, then I dare say we are about to discover the secret of this vault. Lead the way. Lumos! Lumos. This is no ordinary vault. Revelio. I suspect we will need to earn our way out of here. What do you mean, earn our way out? Do you think this is some sort of test? I do. But to what end, I can't say. Stay close. There will be no disapparating if things go poorly. Not out of Gringotts. Ki van elem a varázspálcájában, nekünk meg... Hát... Még most nincs, majd lesz. Oh. Édes Istenem, gyere le. I see something up ahead. What is it? Revelio. That glow again, but on the floor. Kicsikét jön belőle a vógtőr. Lumos! What happened? When I moved towards the glow, it suddenly seemed as if the ground was swirling about. Are you all right? Yes, sir, I'm fine. You seem to have caused the floor to change. That statue. What statue? I see some sort of statue, but only as a reflection in the floor. Revelio. I presume this is what you saw reflected in the floor. It is. The reflection's still there, but the statue's positions don't match. Wait. When you moved, the reflection turned in the direction of the light. Perhaps you should cast Lumos. Revelio. Hát mondjuk ez kontrolleren azért ez így komoly lenne. Lumos. Well done. Now the reflection's turning towards me. Oh. It does follow the light. Na. Jaj, de tudtam, hogy több lesz belőled. Look out! Potato! Accio! Dispenso! Levioso! Deposo! Leviosa.
Dipose. Stay close! Lumos. Professor! Professor Fig! Professor, where are you? This isn't good. Where am I supposed to go? What's happening? The wisps of magic seem to... Ah, that's where they're leading me. That glow again. Revelio. Suppose I'm on my own this time. To align these statues with their reflections. Lumos. Oh. Seems I have no choice. I'm going to have to fight my way out of here. Viszont meg kell tanulni, de amúgy jó lesz. Revelio. Lumos. Tudjátok mi van, hogyha egy felajánlja a játékos sprinteni kell, biztos valami kurva nem fogok bele ebben a képünkben. És kijön belőle Dumbledore. Tudom. Lumos. Kicsit megfürdünk, nagyon jó. Tiszták vagyunk, mehetünk. There you are. How did you... What is this place? I don't know. But I found this floating above that
basin. That is no mere basin. That is a pensive for viewing memories. Jó, ez a stál, ami Dumbledore-nak beleöntött, azt látod a jövőt, vagy a múltat, vagy nem tudom, valami olyasmit. Egy dolgokat. Kavarogni a dolgok, tudja mindenki amúgy. Tudod, hogy ebben amúgy nem fulladnak meg az emberek. All is in place. The portkey is well hidden, perhaps too well. I wonder if the path we've created may be impossible to follow. It will only be impossible for one who cannot see traces of ancient magic as I can. Your ability to see what others cannot will not be enough, Percival. We are entrusting the one who embarks on this path with Ez most power direkt to ilyen hak, seek knowledge others will vagy direkt ilyen hak? anything to obtain. Yes, and if we are correct, Charles, the ritual wizard who completes the trials will have proven themselves worthy of that knowledge and the responsibility that accompanies it. We've done all that we can. That's what you're seeing. The glow that surrounded them. Yes, sir. Astonishing. Can I see magic? Traces of an ancient magic, to be precise. The magic that Miriam had always believed existed, but could never. Miriam, and perhaps George, died in pursuit of knowledge that has been dormant for centuries. And you, it seems, are the key to understanding why. We were... It all looks rather different than it did a moment ago. Someone's coming. Who were they? I don't know. But, sir, you shouldn't be in here. I was right. Ranrock. Seems my reputation precedes me. I was beginning to think no one was ever going to visit Rackham's vault. And why are you here? No need for that. Just give me whatever it is you found here and we can let Úgy a bygones kicsike be bácsika amúgy, vagy 800 éves. Sir, they have the key to the vault. A páncélja amúgy az jól néz ki. Choose your next words wisely. Vagy hát, amúgy van rajta. I only meant that the instructions to Vault 12 were quite clear. Sir, I must insist. I was to grant access only to one with the key, and you didn't have one. I have Jó, no neki. patience for traitors. Akkor ez boss time lesz. Now, Ez boss time lesz. Ebbe biztos vagyok. I'm not giving you anything. well, perhaps your young friend here will be more. Mint egy dühös mosógép úgy néz ki. Babaszna, hogyha ezzel lennénk amúgy. Vagy már el kell nekünk innen menekülni, pedig segíteni akarok neki.
Are you all right? Fine, sir. I've never seen so powerful a goblin. He seemed wholly unaffected by my magic. Where are we? It can't be. It seems those who set up the pensive, the locket, and the path to both wanted someone with your ability to end up here. Come. We have a sorting ceremony to get to. Szóval itt vagyunk. Az egy órás bevezető, nagyon szép volt. Amúgy elvileg, hát hogyha jól számolom, nem tudom, hogy miket amúgy csinál meg egyik kedves emberke, de valahogy 21, 22, 23 óra körül volt, hogy ezt kijátszotta. Valaki volt 18 és fél, vagy ilyesmi. Mi amúgy nem fogunk vele szaladni attól függetlenül, hogy hát sajnos nincs benne magyar felirat, de I'm no expert, but attól függetlenül. that seems more appropriate. Now, I need to study this locket as soon as I can, but first I must contact the ministry. They need to know what happened to George and be warned of Ranrock. Ez is For egy the moment, új I dolgot is ask that tesz you keep nekünk all amúgy, that's meg happened this evening van between benne you valami, hogy and amúgy me. lehet, Of hogy course, sir. Thank you. Ready for the sorting ceremony? ezt még hónap is fogjuk folytatni, de nem biztos. Ó, most jövünk ide. Nem tudom, milyen házba kéne nekünk Phineas, I'm kerülni, jealous. de majd rádöntjük. Hogy ő dönti el, nem tudom. Prepare yourself to meet the headmaster. Fig, nice of you to join us. The sorting ceremony's over. There were complications. Complications? It seems the goblin problem Enough. has... Goblins. I've no time for rumors, Fig, and I'm rapidly losing whatever patience I had left. If you're lucky, we might still be able to get you sorted this evening. I'll be in touch. Még ott vagy. Itt vagyok, hát nézem. Húha. Még se láttam. Professor Weasley! Miért kellett volna mondani One more to be sorted. az egeret, hogy amikor átvezető, You're just in mindegy. time. Have a seat. Cutscene, meg ilyenek. Ó, sis. Ah, yes. A bit older than the others, aren't you? You come here with preferences and preconceptions. Certain expectations. I'm looking forward to meeting my professors and learning all I can at Hogwarts. Indeed. Hogwarts has much to offer a dedicated student. And what you learn in class will prepare you for challenges outside the classroom as well.
I wonder. I detect something in you. A certain sense of... what is it? De most merészek legyünk, kíváncsi, hűséges, ambió... Tehát angolul akartam mondani, nem tudom miért, amikor magyarul kezdtem el sorolni, nem mindent. Úgyhogy... legyünk kíváncsiak. A desire to learn? I do enjoy a good puzzle, and I believe I have a ready mind. You're clever indeed. You have the ability to reflect clearly on that which puzzles others. And you've a ready mind, quick to learn. Perhaps you belong in Ravenclaw. Hulló, hátiak lették, úristen. Válasz egy másik házat. Jók leszünk ebbe. Annyira nem tudom valahogy most átadni magam teljes mértékileg ennek a játékra, vagy nem tudom amúgy, mert amúgy kurva jó meg minden, csak hogy... Elfogadjunk, hogy válaszol másikat. Ezen gondolkozok én amúgy. Van a Griffin, elfogadjuk, jó lesz ez. Jó lesz ez. Megnézzük, mit tudunk amúgy. Szóval még intelligensek, meg mindenek vagyunk, ó, mondom. Kreatívak. Kíváncsi vagyok én arra a kreativitásra. Oh, and one more thing. Due to the unfortunate injury on the pitch in last spring's final, this year's Quidditch season has been cancelled. Enough! It's not as though I've banned flying altogether, but don't tempt me. You are here to focus on your academic futures. I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. I said, I'm sure you all have plenty to do before classes begin tomorrow. Quite an entrance. It's lovely to meet you. I'm... Professor Weasley, would you be so kind as to show our new student to their common room? I shall see to it, sir. Ew. As I was saying, I'm Professor Weasley. Pleased to meet you. Nice to meet you as well, Professor. Harry Potter. As Deputy Headmistress, it is my distinct honor to show Várom you én to ezt a your nevet common room. valamit. Right this way. Ami lehetünk volna... Lehetünk volna más is belőle, most ebben belegondolok amúgy. It's quite uncommon for a student to begin as a fifth year. Might be a bit of a challenge, but one I'm sure you're up for. I am, Professor. This is the entrance to the Ravenclaw common room. You must solve a riddle to enter. I won't be of much help, I'm afraid. This sort of thing has always confounded me. Who lived longer? The ghost or the poltergeist? A ghost or a poltergeist? A non-being can never have been. A daracska összecsukódott. Well done. Now, go on in and get some sleep.
You have a big day ahead of you tomorrow. I shall be back in the morning to collect you for your first class. Thank you, Professor Weasley. You're welcome. I hope you enjoy your first night at Hogwarts. Sleep well. Looks like everyone's gone. Better head to the common room. Varázsol... hogy ne láttam úgy. Ez a bugjos dolog szerintem. Itt. Hogyha levelet kapunk, édes Istenem. Ennyi könyvette. Ja, csak így. Az igen, az ilyen mágneses. Hopp! Ötös a miénk. Hát... Fentebb kell menni, vagy lentebb? Nem, fentebb. I suppose. This should be interesting. One moment. Watch this. Ugh! What is this? Someone threw a dung bomb. Let's get out of here. That wasn't quite the reaction I wanted. Oh well. Right. What did you hope would happen? I suppose I hoped it would lighten the mood. Ravenclaws can be a bit on edge the first day of class. I'm Everett, by the way. You seem downright calm next to some of these characters, and you survived a rather harrowing trip here. I'm glad to be here. Ready for classes to start. Good. Glad to hear it. Truly, there's no reason to be nervous. Most professors are firm but fair. I mean, not all of the tricks I play are as simple as a tossed dung bomb, and I'm still here. Wait, did you say most professors are fun but fair? Ha! I did. But probably best I let you judge for yourself. I do tend to push their limits. I should wander off before someone traces that dung bomb back to me. Nice meeting you. You too, Everett. Érdekes amúgy. Mi erre nem mehetünk. Aha. Elvarázsollak, haló. Lumos. Igen, nektek egy kis fényem úgy, nem? Jó. That's not right either. El ne törd. Haló. I want him to be in the perfect place. A place he'll be happy with. But I can't seem to find it. Great golden gobstones! I want him to thrive here. Golden gobstones? My own little expression. I bought this Dittany seedling from home and I so want him to feel cozy. Dittany is amazing, isn't it? So much healing power in such a little plant. I've a bit of a thing for plants, as you can see. Pleased to meet you. I'm Samantha. Nice to meet you, Samantha. Is Dittany used in Wiggenweld potion? It is. Looks like someone's been studying up on their potion making. Actually, Professor Fig told me about the Wiggenweld potion. Of course. I heard you were studying with him before term. He's an enigma, Fig. Teaches about theory, yet seems to know a lot about practical magic. Professor Fig does know a great deal about, different forms of magic. Well, I hope he told you about more than Wiggenweld. You've lots to catch up on, I'm sure. An affinity for herbology is more typical of a Hufflepuff than a Ravenclaw, isn't it? Ordinarily, perhaps, but it runs in my family. We've a full plot of these little fellows back home. I suppose you could say herbology is in my roots. Is it common practice for students to grow their own ingredients? Oh, yes. In fact, our herbology teacher, Professor Garlick, encourages it. And I don't think Professor Sharp, our potions master, cares where you get your ingredients, as long as your brews are all perfect.
It was nice to meet you, Samantha. Good luck with your dittany. Thank you. And good luck to you too on your first day. All right. Deep breath. Why, hello. Would you like to take a look? Can't see too much in the day. Well, except for stars like Sirius, Canopus, Vega, and Arcturus. I'm Amit. Pleasure to have you in Ravenclaw. Never met someone who's been so close to a dragon before. Can't say I'd recommend it, frankly. It's nice to meet you, Amit. I take it you like astronomy? Oh, yes. So much to be learned from the stars. Also, there's something about the open air and night sky above the tower. It's invigorating. You will adore astronomy. Professor Shaw is incredibly knowledgeable. I hope astronomy's on my schedule. Sounds interesting. I have good news for you. You are most definitely taking astronomy. It is required for all 5th years. You will be enthralled with the tower. Plus, a quality telescope can show you things you never dreamed of. I suppose I'll see you in class then. Yes. Oh, and speaking of class, better get to my first one of the year. Nothing like the smell of fresh parchment, is there? Be seeing you. Hey there. In Ravenclaw. Professor Weasley is looking for you just outside. You'd best not keep her waiting. Na, mehetünk a következőhöz. Amúgy itt ugyanúgy fel lehet lekni így az embereket? Aha. Hát nem fel, hanem... Kicsikét ne tépészgessél, légy szíves, jó, kösz. Van valami varázs, nem, csak meg lehet pörgetni. Jó. Most lehet, hogy nagyon előre lendülő lennék, vagy nem tudom, de amúgy hogy lefele kéne menni. De hogy varázslatokat majd mikor fogunk amúgy tanulni, tudom, hogy előtte jó úgy bemutatkozni mindenkinek, de amúgy valami jó varázslatokat is kéne amúgy tanulni. Úgy gondolom én amúgy. Szóval azt mondom, hogy egyből a legnagyobbakat meg minden, de hogy azért na. Now, in light of your unique situation, joining us as a 5th year, you'll need to catch up with your classmates and not fall behind. Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the end of the year. OWLs? Owls? Yes, your ordinary wizarding level exams. They will determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Here you are. Ennek a könyvnek nagyon varázselei van, bassza meg mind nekem. Nem tűnik. Jó, azért nem. Help you to keep track of what you are learning so that you master all that's expected of a 5th year. You would be wise to take full advantage of this exceptionally valuable resource. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Perhaps seeing it in action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. This way. The guide will give you opportunities to practice your magic and educate yourself about wizarding lore. Menjünk a pincébe, vagy mi? Vízili kisasszony, hogy hova visz minket, ki tudja amúgy. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was a student. Kicsit sincsen amúgy sok lépcső. Kicsit se. Why don't you cast Revelio on this Nem bust tudtam, hogy itt and megállunk, see haló. what details the field guide can provide. Lumos.
Revelio. Oh. Atya úristenem. Igen. Ez ilyen képességes bizbasz, vagy küldekedés megmutatta, Keep your eyes gondolom. open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Ezt a falnak belemegyek, haló kamera. No time to waste. You've classes to attend. Igazából, hogyha nagyon kell, majd egyszer biztos, hogy ki tudjuk nyitni. De sok könyvvel mászkál. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Igen, a mapot nyitsuk meg. Tényleg még a mapot meg se nyitottuk. Igen. Jaj, hogy még így is van, értem. Most oda tépézünk. Az úgy mondjuk komoly. And here we are. Quite the time saver. Na, These stairs basta lead már. directly to Central Hall. You can get almost anywhere in the castle quickly from Central Hall. Always Komolyan something múlt. happening here. It's the heart of the hive, our King's Cross station, so to speak. That should be all for now. You'll be expected És to akkor innen attend most both vissza, jó? charms Kösz. and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Kérdezzük az összeset. Exactly what you might expect. Spells, charms, jinxes, all terribly useful. I think you will enjoy Professor Ronan. He's a clever and entertaining wizard, and a talented teacher. Can you tell me more about the Defense Against the Dark Arts class? Defense Against the Dark Arts, as the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery of Defense Against the Dark Arts is required for those who aspire to become Aurors. Fortunately, we are lucky to have the ever-gifted Professor Hecat in charge of our students' education in that regard. You mentioned Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain, and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. You will also, I imagine, enjoy many a butterbeer there with friends in due course. Thank you, Professor Weasley. A lot to absorb on your first day, and you have much to learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Professor Fig succeeded in at least showing you the basics. He did, Professor. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, specifically about what happened after that awful dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins?
Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to himself for now. Speak of the devil, Professor Fig. Your ears must have been burning. Oh? Yes. You seem to have provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, Professor. És akkor orra van They've a amúgy. rare aptitude for magic, it seems. Well, I'm just glad you both arrived in one piece. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts, and you chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's path, Professor. Rather unfortunately, it would seem that it chose us. Very well. Enough chit-chat. I need to get to class myself. Might I rely on you, Professor Fig, to explain the details of the field guide's map? Of course. Thank you. Good luck today. And remember to use your field guide. It will be invaluable to you. And invaluable to me, as I'll be using it to keep up to date on your progress. Yes, Professor. Come and find me in my classroom after you've attended both classes today, and I'll explain more about those assignments I mentioned. And we'll see if we can't get you to Hogsmeade for those supplies. Na mondd még, hogy mi van. It's good to see you, Professor. And you. I was hoping our paths would cross today, before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Yes, sir. But I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, I think she suspects we're not being entirely forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details to yourself for now. We don't know where this path we've embarked upon will lead. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left between us. Understood, Professor. Good. Now, as capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. Happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Speaking of guides, and so that I may avoid another not-so-subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included in the field guide's map? Unfold it and have a look. Igen, sok meg a menőt. Úristenem. Main quest, complete main quest. New feature and speak college. Atya úristenem. Igen. Majd a lakóvár. The map is enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy Mr. Ollivander. He's an exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information about our mysterious locket. For now, focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Ennyit mondott csak. Ja nem, kész is vagyok. Ó. Hogy amúgy a B betűt akartam megnyomni. Ja, hogy ez merre vezet. Ó, értem. Elvedek valami megtalálni. És tényleg élnek itt a képek amúgy. És még rendesen zenélnek, és hangjuk is van, meg minden meg. What are you up to now? Hát... Revelio. Hogy ennyit tudok vele kezdeni, oké. Ezeket a képeket még amúgy átnézzük. De nagyon nagy amúgy ez az egész hely, hogy
Te merre megyünk mindenhogy. Így. Húha. És még amúgy ehhez lett volna egy DLC is, csak azt amúgy ezt eltörölték, de már ezt nagyon régen mondták, hogy abból már nem lett amúgy semmi, de hogy még ehhez azért az úgy oda baszott volna. Jó, rendesen. Haló. De nekem nem mozogjál, mert sok lesz. És Raid Racing benyomva teljesen minden. Nagyon megy amúgy. Azért tudunk úgy futni, mint Flash. Konkrétan. Ezt. Megint. Vagy menjen. Vagy peregjen. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan yet? Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right? Now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Oh, na. Accio, vagy ez nem tudom mi a tükör. Accio. Ja, és ezzel tudjuk majd a pálcát is gondolni, mint hopp. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, gondolván én amúgy. Potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. De gondolom, hogy ez a gyakorlatban támadáskor, vagy valamikor sokkal amúgy gyorsabban kell lesz, meg ilyesmiket, úgyhogy azért. Outside for a spot of fresh air. After me. Hát azért komolyan csak ennyi egy óra amúgy állok, hogy azért ez úgy. Ja nem. Ja most kimegyünk élesbe, ja hát ezt vártam amúgy. I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. Quidditch player. So, what better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? Varázsol nekünk egy egész estét. So why don't we have our newest student start us off? Ja, hogy én kezdek. Nagyszerű. Very simply, cast Accio on one of the spheres and... Very good! Don't lose your composure! Igen, meg kéne állítani az 50-esnél. But instead of throwing the marbles out, you are summoning them toward you. That's it!
Gyere még közelebb. Akkor ne gyere. 10-20, 40-es nincs is. Kis hújtad, tehát... Excellent. Stay focused. Very good. Points to Ravenclaw. But there's certainly no sport in playing without some friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before, and Miss Onai, you are playing red. Clear? Yes, sir. Ja, Joy kezdett persze. Fejlettem volna, szerintem én kezdek elsőnek, biztos vagyok amúgy abban. Egy 20-asig elgurítja amúgy. Nem bassza meg, ez 30-as lesz. Nem, ez 50-es lesz. Szóval akkor 4 darab 50-essel kéne amúgy nekünk nyerni. Bassza meg. Happens to the best of us. Ember, valahogy ez... Ez csak így... Azt neki hogy gurul el odáig? Hagyjuk már. There we go. Még húzni kell. Ez csak egy 20-as. Hát ebbe bele kell jönni, hát azért nem ma leszünk a legjobb dolgok, de mi már amúgy lenyomtunk egy harcot, úgyhogy most labdákat borítgatnék bele az 50-esbe. Azért ez, nem tudom, ez nem megy olyan nagy dolog. Aha. Állj meg! Very good. Jó, hát most... És mindegy, hogy ki nyert szerintem. Let us make this a bit more interesting, shall we? Most megint ameddig nem lesz jó. I think we are well past interesting at this point. I'll say. Enough chatter. Focus now. You will need it. This round settles it all. De azért ez komoly lenne, hogyha itt... Ezt el fogja lökni amúgy. Haló. That is how it's done. Kéne, hogy amúgy 30-es végétől kéne. Do not think I will start going easy on you now. Splendid! Let us see this. Itt az esély. Tökéletes, úristen! Quite impressive. Nem vagy előzve, Csajszike. Be sharp. Jó, most begurítottad a 30-asba, gratulálok. Nem haladunk, nem sietünk sehova se. Most kéne Not exactly your typical lesson, is it? Not that I mind. A perfect score. Remarkable. Köszöntem. Potter megnyerte. Potter kellett volna elsőnek élünk, utána Harryt amúgy. Very good, both of you. Well done. Class is dismissed. Gather your things on the way out. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly,
I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Is Wagadu much bigger than Hogwarts? Wagadu School of Magic is the largest wizarding school in the world. So yes, bigger than Hogwarts. But it never seemed intimidating or overwhelming to me. It always felt like home. Is Wagadu a castle, like Hogwarts? Its address is Mountains of the Moon. It is not so much a castle as a beautiful edifice carved out of the mountainside. I remember the first time I saw it, the mist was so thick I could hardly make out anything at all. And then it just materialized before me, this enormous school that seemed to be floating in midair. This may seem an odd question, but is magic the same there as it is here? Mostly, yes. But I did have to learn how to use a wand when I arrived here. Hardly anyone at Wagadu uses one. Spells cast without a wand must be less powerful than those cast with a wand. No, not at all. Wizarding magic cast without a wand is just as powerful. I find wandless magic to be much more instinctive. Not to mention quite convenient if one is without their wand. I must admit, however, that I am growing quite fond of using a wand. It seems very dramatic. It's nice to learn about another wizarding school. Thank you for asking. I do miss Wagadu, but I am glad to be here at Hogwarts. Ah, I think Professor Ronan wants to talk to you. Better not keep him waiting. Until next time. Of course, you can use Accio on humans, if you're so inclined. Well, you'd be using it on Ronan. Ja, az aki most tanított minket. Ez is láttam beszélni, de nem beszél. A word, if you would. Professor Ronan reminds me of my grandfather. Loads of wisdom, but a bit mad. After my brother learned the summoning charm, it was constant Accio this, Accio that, cutlery flying everywhere. Quite unsafe, really. Atya úristen, de sokat beszélt, ezt nem lehet megpörgetni, nem? Beszéljünk vele. You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in the expected? You did well, managing to best as gifted a student as Miss Onai. Thank you, Professor. I enjoyed the match. Miss Onai is always a fierce competitor, though I sense that she is a bit distracted of late. Now, Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Mhm. 760 XP plusz 15 HP, igen. És gondolom amúgy most hát, hogy kell lesz nekünk váltani úgy minküldit, hogy ilyenkor tudunk már amúgy ezért is csinálni. Hogy is mondjam, tehát minküldit szerintem. Vagy nem minküldit. Fejbét kéne lenni. Ezért szállított. Hello. How was your first day coming along? Hello, Samantha. Nice to see you again. I wondered how your first day was going. You certainly seem to hold your own in charms. Thank you, but it really wasn't all that challenging. My brother William would tell you not to be so humble and to trust your abilities. Then again, he tends to be a bit overconfident in his. Well, better see to my charms homework. I find Professor Ronan's lessons a bit more challenging than you do. Jó. Nincs trekking küldi. Értem. Van challenge-ünk is.
Vesztünk is van, gondolván amúgy. Mégis az amúgy a másik inventoringban meg amúgy nagyon... ekkora az inventor. Ezt még külön el lehet adni. 2-15 életünk van, 0 defense és 0 offense. Értem. Legyen rajtunk kesztyű, nehogy megfázzunk amúgy. Valami sál is lehet, ez ne legyen rajtunk, mert úgy nézünk ki, mint egy rossz kobold amúgy. Nem, ez maradjon rajtunk, mondjuk alatta, hogy kinézünk, az elég gyatra. Atya úristenem, vedd csak vissza. Igen. De ez nem kell nekünk amúgy. Varázspálcát. Flying. Ó, lesz madarunk is, meg lesz még seprünk is. Gear inventory level, Young Collection, Challenge 5%. De én erre amúgy rájöttem, na mindegy, tegyünk erre is, hát most ja, már ezen van amúgy. Ja. Érdekes. És quest. És akkor ez így be is van nekünk trekkelve, hogyha rányomtam. Be is van nekünk trekkelve. Ó. Értem. Ez nem egy rossz dolog. Én imádom azt amikor tényleg megmutatod, merre így húz egy ilyen bizbasztis utána, és oda menjél, csináld meg, most nyomjad. De az van, hogy így barangolsz, azt fél óra után megtalálod azt, amit keres, azt utána megint egy fél óra, az időhúzás. A ray tracing az itt belül az dolgozik, úgy látszik, ennél a tereknél. Dolgozik azért a kártya is. De kegyetlenül furcsán futunk, de mindegy, amúgy. Aztán ez a szemek. Most nem tudja varázsolni. Más kellene. Professor Hecat! Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces on your own time. Będę brał jakieś te dinosaury. But I only have one Hebridean black skull. It was a token from the great poacher raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Levioso. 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 Now, let's try something a little larger. A lénye az nem viszi túlzásba.
Vagy 2-esre, vagy 3-asra, vagy 6-osra, vagy 5-ösre, vagy Let us 4-esre. begin with the basic cast. Ez a térre került. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, Levioso. Good. Now, the basic. Well done. Very good. But the best way to practice is by duel. We'll start with you two. Duelists, take your marks. Time for a proper Hogwarts welcome. Now, I want a fair... Felemellek bástya, hogy volt egy olyan azt hiszem, amikor nem ezt csinálták. Más csináltak, de hogy akkor lehet mindenki látta szerintem a filmet, aki ezzel játszott, úgyhogy... Protego! Protego! Levioso! Nothing lucky about it. Good form. I know. Levioso! A perfectly executed Levioso. Én még adok neked az asztalon át is. Not bad for a beginner. You give as good as you get. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Ravenclaw. Thank you, Professor Hecat. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must. Ezt így még ezt majd, hogy mit fogunk csinálni a végén, hogy ki lesz amúgy a boszocska, meg ezek, meg még a többi, de hogy ezt még hogy lehet lesz majd tovább folytatni. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Azért Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. alap dolgokat megcsináljunk, stb. Legyőzzük meg a varázslatokat most. Nem tudom, hogy majd a másodikban, hogy mit fogunk, lehet, hogy kalandos erdőkben lesz részük, vagy nem tudom amúgy. Levioso. Az kemény ilyet tartani azért itt. Itt azért, itt ez, jó, és de még valaki frissen beletettek. Na mondjad, Sebastian. Nem ezt akartam, hanem F-et. I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be Hát talking ez a about it. pitorok között van. Certainly good practice. Practice? It felt more like I was dueling an expert. Sebastian Sallow, by the way. Didn't expect a new student to be so deft and warm. Then again, perhaps this wasn't your first duel. Jó, lehet, hogy azért is, de hogy na, értitek. I've dueled enough. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Till next time. Egy pillanat, és megyünk tovább amúgy. Van itt nekünk egy ládánk, vagy nem egy ládánk? I'd hate to face Professor Hecat, Imelda. Riders. Oh. Kaptunk tőle egy új nyugvesztet. Édes jóst, ez pókok. Vagy...
Érdekes. Azt hiszem, az mindig néz minket, Levioso! Jó, hát azt nem segített, úgy látom. Revelio! Igen. Accio! Revelio! Protego! Nem tudom, hogy ezt hogy kellett innen kiszednem úgy a falból, vagy ezt nem lehet? Vagy ezt csak így küldi, vagy... Levioso! Lumos! Egyet bukfenc erre, egyet bukfenc arra amúgy. Nézzünk egy új küldét. Mindig a tabot akarom, mert bennem maradt az a szaros másik játék, hogy ott tabbal van a térkép. Tabbal. Required level 2. Hát mivel side küldit most nem nagyon szeretnék amúgy lehet csinálni, mert ráérünk amúgy szerintem azokkal bíbelődni. Úgyhogy haladjunk. Amit, hogyha amúgy arra lett volna egy ajtó. Tudom, hogy kontrollerrel így, vagy kontrollal így megyek, csak azon nyitom meg a szaros FPS nézetet, és kíváncsi vagyok amúgy, hogy macska van itt. Úristen. És én alapján azért kíváncsi vagyok, hogy itt hogy vannak, hogy bírja azért a gépezet, mert hát tudom, hogy sokkal jobban, de hogy azért jó látni, hogy miért kiadsz pénzt, az úgy működik, ahogy kell, és vagy még jobban. Mármint There you are. a beállításhoz mérten. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near... what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Have you and Professor Fig not discussed my training? He continues to be reticent about the details, mentioning only a few spells. Revelio, was it? And Lumos? That's correct, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Professor Ronan did mention something about that. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Can you tell me more about the potions shop, Professor? J. Pippin's Potions stocks a wide array of potions ingredients, although they rarely sell recipes. Professor Sharp asked that they have a couple of particular recipes on hand for you. Jó zene, szól így alatt, ilyen jó kis lightiba amúgy. I've never heard of a spellcraft before, Professor. What is it? A spellcraft is a recipe of sorts used when conjuring objects. I shall explain more about them when you begin working with transfiguration magic. There's an Ollivander's in Hogsmeade. There is. Most people are familiar with the shop in Diagon Alley. We're fortunate to have someone like him nearby. Mr. Ollivander is a genuine craftsman and highly skilled wand maker. I would trust no one else to pair me with a wand. Hát igazából mehetünk. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a clock. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them.
I'd like to go with Natty. Excellent choice. Miss Onai is one of our most talented students. And she knows the area. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, including his right hand of sorts, Theophilus Harlow, if you can. Once you've finished Professor Ronan's assignment, your friend will meet you at the castle doors. No time to waste. The sooner you complete your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Kész is. Ja, azt hittem, ez láda amúgy. Igen, vele többet amúgy nem kell amúgy nekünk beszélni. Amúgy jól be van itt rendezve. Level. Igen. A furcsa, hogy nem kell amúgy kinyitni az ajtókat. Where did you get your dragon high gloves? I saw you handling that mythology. My gloves went mysteriously missing. Levioso! Levioso! Lumos! Kis fényt a fénybe. Accio! Ó, kíváncsi leszek, hogy mi lesz amúgy a 3-as. You have a new spell to teach me, Professor. Indeed I do, and an exceedingly useful one at that. The mending charm, Reparo. Fixes things right up, makes a broken object good as new in the blink of an eye. It seems as if that might come Ez amikor More visszafele frequently than one would imagine. As Professor Weasley mentioned, I am not the only one who will be teaching you spells outside of class in an effort to catch you up with your peers. A number of your professors have agreed to do so as well, but first, each shall ask that you complete a few preliminary tasks to hone your magic. I have arranged some for today. See them through and then report back to me. We will have you casting Reparo in no time. Why must I first complete tasks to learn Reparo? No lesson or lecture can compare to first-hand experience, and these tasks should provide you with just that. Such experience is invaluable when mastering any new bit of magic. I'll start on the task right away, Professor. Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. Revelio. Tudtam, hogy itt leszel. This is the right area. I wonder where the flying page is. Igen, és... másik irányba kell menni. A flying page must be around here somewhere. Revelio. Azt az úgy... Accio. Atya úristenem, gyerekek, elsőre! Abban a pillanatban úgy elkaptuk, hogy... köpni nyelni nem tudott. Igen. Revelio. Ez... Levioso. Oh. Revelio. És ezt itt, hogy tanulom amúgy meg, már nem azért a 10 fillérért. Úgy értem, hogy ide kell menni.
Professor, why must I complete these tasks? They are meant to give you first-hand experience as you proceed to master new bits of magic. Good luck, and I shall see you soon. Igen, de hogy amúgy... Hogy... Revelio. Nem az. Ó! Ilyenek is vannak. Igen. Ennyi varázslat lesz, vagy még? Nekünk ez kell, csak nem tudom, hogy most így... Repárokod a flying page, broken state... Szóval találom én meg jó reggelt. Revelio. Nem így. Ezt mutatja jó reggelt. Leviosa. Lumos. Accio. Revelio. Protego. Mert így nyomtam. Oh. Aha. Accio. Itt száll, csak nem láttam meg. Jó, meg vagyunk. Érdekes. Látta. I trust the preliminary task. I completed the assignments, Professor. Marvelous. You clearly know your way around basic charms. Let us give the old mending charm a try then, shall we? Remember to be deliberate in your enunciation and movements. I want to see some vigor. Now, wand at the ready. Yes, sir. Remember, your wand is a conduit of your magic. Reparo. Ez az harmadikon. Igen. That's it! Very good. If you would like to practice mending something, have a go with that broken statue in the alcove by the water. It allegedly symbolized heartbreak. Perhaps a jilted lover thought it too accurate and lashed out. Most hármas lettem. Na. Most akkor nekünk ez elvileg feloldódott. Ez küldetés. Track. Yes. Hát szerintem amúgy ki fogunk menni, de nem biztos amúgy. Csak egy pillanatot kérek. Tök jó, hogy amúgy a némító... Na, némító gombbal is amúgy egyet ugrik. Hopp, betöltöttünk. Fuse. Ó, hogy még így úsznak a sellők. Az igen. Revelio. Hello.
I don't believe we've met. Oh, hello. I'm Lenora. Pardon me if I seem a little distracted at the moment. Everyone thinks I'm utterly balmy. Samantha thinks I'm potty. But it's this painting. I never noticed it before. If I know Hogwarts, and I do, frames doesn't appear for no reason. There's something more to this. Amúgy jó sok mindenki van itt. Have you gained any insights about the painting since you've been studying it? Akár I did amúgy. discover that casting Lumos has an effect of some kind. Tudom, hogy repülni is megtanulunk. Csepernyőn. Are there any other empty paintings like this around the school? Yes, a few. Oldalt a kép. This entire place is somewhat of a riddle, to be honest. If I can work out the riddle of this one, I'll know what to do with all of them. As good a place as any to begin. És itt vagyok amúgy én is. És If I én have is time, nyomom. I may look. Csak hogy olyan érzés, mint hogyha már tényleg a legeslegutolsó lennék, és lekéstem az egészről, de... Hát na. Le van, de nyomjuk attól függetlenül, és... Hát azt mondom, hogy... De... Nem ez kell nekem, hanem... Nem a... Kinti küldik el, haló. Mondom, hogy megpróbáljuk amúgy... Megpróbáljuk... 200%-on, ezeket epigyen van, meg így... Így igazából... Hát na. Biztos. Revelio. Accio. Erre nem csinálok semmit. Revelio. Levioso. Reparo. Accio. Lumos. Mindent megnyomok amúgy ilyenkor. Protego. Oh. Hello, looking for me? Natty, I hope I haven't kept you waiting long. Not at all. Professor Weasley tells me that you need to go to Hogsmeade. You must be eager to have your own things again. And to see the village. I've been looking forward to it. Good. Shall we set off? I intend to give you a first-rate Hogsmeade experience. Ó, kint vagyunk. I was glad Professor Weasley asked me to accompany you. Really? Yes, I had planned to extend an invitation to you myself. I thought you might enjoy a butterbeer in the village. The timing of Professor Weasley's owl was perfect. I cannot tell you how nice it is to breathe fresh air after being cooped up in ancient rooms. Grave mistake to take it as an elective class. Nagyon úgy érzem, hogy elég sok dolgunk lesz, ami nem baj. Though I suppose you would not really call it elective when your mother was the one who elected that you take it. Az úgy gyorsan eltűnt. Beautiful this time of year. Everyone will tell you to visit at Christmas, but that's one of the few times of year I would rather be indoors. Not much for the cold, are you? Oh, I do not mind the cold so much, but it has taken some getting used to. I did not grow up around snow. Oh,
wait, over here. I often spot lacewing flies in this area. Oh? What's so special about them? They are interesting to look at, but if you stew them, you can also use them in potion making. Énekeltek a virágok. Look, from the Forbidden Forest. Hippogriffs. I wonder if something started them. I heard rumors that hippogriffs had been spotted nearby. Poppy's already seen the hippogriffs. Absolutely. Likely already named. That's the Forbidden Forest on the left. It's off limits to students, as the name implies. Annyit tudunk, hogy már... Why is it off limits? The professors claim it is rendesen too bele lehet dangerous. amúgy bolondulni. I think that calling it forbidden only makes it more alluring. Ah, there's Hogsmeade over the crest. Past that ruin. I would spend all of my time exploring if I could. I confess, I was surprised when Professor Weasley mentioned that you knew the area, since you're relatively new here. Gombákat is össze kell gyűjteni való. She knows more about me than I had thought. I will say, while I certainly learn a great deal in class, much can be gleaned outside of the castle walls. How are you settling in? I remember the weeks that followed my arrival feeling quite strange. Everything was so new and unfamiliar. I'm getting used to things. What about you? Do you finally feel settled? I still miss my homeland, but it is beautiful here too. And getting out of the castle and exploring helped me to adjust quite a bit. Hogwarts has become something of a home now, I would say. Hopefully it will for you too. Mr. Moon! He is the Hogwarts caretaker. Looks a bit worse for wear. Atya úr, te jó messzire Hello, Mr. mentel. Moon. Have you met our new fifth year? Pleasure. You might want to turn back, Miss Onai. Turn and run. Is everything all right, sir? Oh, it looked right at me. Eyes big as saucers. Kicsikét lehetve van Tell bascsizva. me, guys, ugly and airy and terrifying. I shall be at the castle where Ez nem néz ki, mint Jackie Good luck to Chan. both of you. Nem. Poor Mr. Moon. A demigod. I think he had too much fun in the village. I will say that I have Ez itt never a seen kert, him in tudjátok, such a hogy state. ez itt a kert. Ez mi a gyász? Nearly there. There is much to see outside of the castle walls, not just Hogsmeade. I am happy to explore whenever you'd like. Rumors being what they are about goblins and such, Gomba. it might be nice to have a Tényleg friend. gyűjtögető életmódot fogunk amúgy ebből a játékból is élni. Nem hiszem el. Nem baj, csak hogyan... Ó, ez itt a kis falúcska, vagy valami. Már itt az elején. Azt hittem, az macska a kezébe. Láttam, hogy van ilyesmi benne, csak valahogy... It is hard to know where to start. Hagytam volna lehet ezt The mondani, Three hogy ki tudja, Broomsticks nem is tudom. the place for butterbeer. And you can get any sweet you can imagine at Honeydukes. I could not choose a favorite shop here. It changes with every visit. I can tell you that you are certain to find everything you need in Hogsmeade. Professor Weasley said that you need to get potion Professor recipes, Weasley. spellcraft, some seeds, and... A new wand. Of course! You will enjoy Mr. Ollivander, and I am keen to see what you will do with a wand of your own. You should be able to collect everything you need and still have time to explore a little as well. Experience Hogsmeade at your own pace. We can meet up in the town circle when you are finished. Enjoy yourself. I will see you soon. Úgyhogy ennyi volt. Ez úgy komoly. Atya-gatya. És most itt kéne tevékenykedni, úgy látszik. És valami térkép is kéne megkeresni. Ez az.
Pardon me, sir. I'm here for the spellcrafts Professor Weasley ordered. Matilda's student. I thought I might be seeing you soon. I am the proprietor here, Thomas Brown. I take it you've had a conjuring lesson then? I'm afraid I haven't yet, sir. Ah, but you will soon enough. It is magic at its purest, creating something out of nothing. Of course, it is not without complexity, but that is where my spellcrafts come in. Stay the course, and you could soon impress even Professor Weasley. That's certainly something to aspire to, Mr. Brown. I look forward to that day. And I, too, see in it. Spellcrafts are incredibly useful for conjuring unique items like custom pieces of furniture or decoration. But I shall let Professor Weasley do the teaching. For now, let's get the spellcrafts you need. A potting table and a potion station, yes? I believe so, sir. Good. Nothing like being able to grow your own ingredients and brew what you want when you want. Let's have a look. Hozzuk mind a kettőt, hogy ingyen van. Feel free to take a look around at the rest of my inventory. Hozzuk mind a kettőt, hogyha ingyen van. Abban a pillanatban. Van rajta csengő az ajtón, csak nem cseng. O betű áthúzva egy varázspálcával. Ollivanders. Ó. Nincs is olyan messze attól függetlenül. Mehetünk. Nem tudom, hogy egy kicsikét dropposnak tűnik. Egy kicsikét az, mert sok minden van, de attól függetlenül. Merlin, blooming beard, not again. I'll be right with... Ah, it's you. Just a moment, please. Ennyi varázspálcától elkészül minden. Hello, sir. I'm looking For a new wand, yes. It's about time. Yes, about time? Well, you're our new fifth-year student, are you not? Oh, what am I saying? Of course you are. Gerbold Ollivander's the name. But of course, you'll have heard of the Ollivanders, I'm sure. Finest wand makers in the world. It's a pleasure to meet you, truly. Now, come with me. Let's find you the perfect wand, shall we? No, not you. Yes. Powerful core. 10.5 inches. You might do. Here, give this one a try. Well, go ahead, swish. Jobb, ez besült. How odd. Once more, come on, really swish it. Oh dear. Well, this isn't a good match at all, is it? We'll find you something, not to worry. No, not you. Adjál nekünk valami jót, amúgy ugyanolyan zöldet kihúz, nagyon jó, igen. A rare wood, 13 3/4 inches, dragon heartstring. Let's give this one a try. Oh goodness. Looks like it's back to the Ez shelf látszik róla, hogy again. nem a mi varázspálcánk, igen. This is proving to be trickier than I had anticipated. How perplexing. Where are you? Perhaps you? There you are. Yes, I think you might be the one. Here, take it. De hogy... Aha. Curious indeed.
Egy fogpiszkáló. Oh. How intriguing. Hát amúgy ez a fogpiszkáló kicsikét érdemes rá úgy, de attól függetlenül nem tudom, olyan lehangoló színekben vannak amúgy ezek. Nem tudom, ez olyan, mint ez igaz, de How intriguing. Válasszuk ezt. Nem tudom, valamiért. Curious indeed. Flexibility. Silver Wide. How intriguing. A dragon heartstring wand is most powerful and learns quickly. What do you think? Extraordinary. Another wand, another beginning of a bright and magical future. Ez egy Voldemortos, nem? Neki is valami ilyesmi színű volt. Now, how did that feel? Good. Vagy hát nem biztos, rég láttam már amúgy, de azért még emlékszek rá. Your connection seemed particularly powerful. The right wand will learn from you, just as you learn from it. I'm eager to try it out. I would imagine so. A wand with a dragon heartstring core is capable of dazzling magic. And the bond between you and your wand should only grow stronger. Do not be surprised at your new wand's ability to perceive your intentions, particularly in a moment of need. That sounds wonderful, Mr. Ollivander. I'll let you get to it. Do come and see me again if ever I can be of further assistance. Ezt is meg lehet forgatni, de tudtam amúgy. 31 dodó. Mehetünk is. A furcsa, hogy még az ajtókra se kell rányomni, hogy amúgy kinyíljon, hanem kimegyünk, nem tudom. Nem is jegyeztem meg, hogy mi kéne nekünk, igen. Kell egy poti, meg kell egy másik. Hogy ez ilyen... Az ilyen egy helyen vannak, úgyhogy nem is tudom nagyon amúgy így eltéveszteni. Mindegy, hagyjuk, érdekes. Valamit összetörtem, bocsánat. Pardon me, sir. Oh, thank goodness. When I heard the bell, I thought you were Miss Lawang. Not that she deigns to come here. Though, I don't believe I've seen your face here before, either. It's my first time in Hogsmeade, actually. Is it really? Well, Parry Pippin at your service. And this is J. Pippin's Potions. Potions for all ailments. You'll have read it on the sign, of course, but Grandfather always made me say it in full. How may I help you today? Professor Weasley sent me to collect some recipes. I'm new at Hogwarts. You're the student she sent the owl about. I set your things aside immediately. I suspected if you're anything like I was at your age, you'd want your potion supplies. Is it not the most fascinating art of potion making? Rivals anything you can do with a wand, I've always said. Are potions really that versatile? They may not be as showy as spellwork, but make no mistake, they are just as powerful. They can heal, destroy, protect. You'll discover all of this soon enough. As it's your first time in, I should mention that it's not just potion recipes I sell. I also offer ready-made drafts for all manner of uses, and I unveil new ones from time to time. Pop in when you can so you don't miss out on anything. But for now, let's get you those recipes, shall we?
Feel free to take a look at the rest of my inventory, or come back another time if you're in a rush today. Ahogy ezen meg is vagyunk, így ennyi kellett. Jó, itt is meg lehet pörgetni, nem lehet megpörgetni. Ennyi mindent itt bent a lakásba itt főz, vagy bocsánat, boltba, azért ez ki tudom úgy gyulladni. Ó. Így haladunk, minden boltba kapunk amúgy valamit, de nekünk elvileg a mögötte lévő utca kéne, vagy hát utca. Nem ez. Csak sikerült amúgy eltéved. Nem, ez kell amúgy. Elvileg ez kell nekünk. Ja. Well, hello there. Ja, ez kint van. Pardon me, sir. I'm here for the seeds Professor Weasley arranged for me to collect. Oh, the dittany for the new 5th year. I take it that's you then. Merlin's beard. Starting Hogwarts as a 5th year. You must be positively reeling from it all. Not at all. I'm choosing to see it all as one big adventure. Well, bravo. Not everyone has the temperament to take things as they come. Name's Timothy Teasdale, by the way, and this is my shop, the Magic Neep. I keep the cart out here because I like a good chat. Can't very well be in the thick of things if I'm hidden away inside now, can I? I suppose not. In addition to seeds, I have plenty of plants. Grow everything myself. My speciality is potion ingredients. Even Pippin purchases from me. But what say we get you a packet of Dittany seeds? Let me guess. You're after something fresh. Do have a look around. Plenty of ingredients to pique your interest, I'd wager. Well, that's everything. Better go and find Natty. Accio. Mehetünk. Azért álltam meg, hogy hát ha valamit még mond, vagy valamit még csinál. Dösd el, légy szíves, hogy merre megyünk, mert szerintem jó messzire kell menni. Most itt mindenhol macskák vannak. Van hely, ahol be tudnánk menni. Elméletileg. Revelio. Ilyen voltam úgy annál az embernél, akinél az út közben legelsőnek megálltunk. Az mellett, mint hogyha lett volna ilyen, vagy nem pontosan tudom, de álljunk meg csak egy másodpercre. Mindjárt visszajövök, és folytatjuk.
Na. Mehetünk. Revelio. Accio. Revelio. Accio. Leviosa. Lumos. Accio. Van itt sok minden, van itt nagyon sok chest. De beszélünk inkább. I have everything. Festival. I see what you meant about not being able to pick a favorite shop. We should walk around a bit more. Perhaps today is the day I finally pick one. Jaj, de most kerüljön egy troll amúgy ide vagy valami. De ilyenkor jönnek. Hát amúgy ezt a részt láttam is. Vagy hát, úgy értve, hogy valami tervben volt benne, még nem tudom. One partner! Draw it away from the building! Away from the village! Jön nekünk is egy, nem kell aggódni amúgy. Valamiért elsőnek ezt képet láttam, meg ne kérdezzétek, hogy a troll azt belém szalad. Are we weakening him at all? Keep at it! We have to wear him down! What was that? Yeah, I was trying to beat him at his own game. I like it! Do more of it! Magic. Az mondjuk nem gyenge. Az nem gyenge. A másik meg csak úgy elment. Elült a fejletes buszról. Did you two take on a fully grown troll? By yourselves? I suppose so. It's all a bit of a blur, to be honest. Merlin's beard. Are you all right? We are, and we were glad to help. I'd say help is a bit of an understatement. Nerve like that. The makings of an aura, if you ask me. If you are unharmed, perhaps the two of you wouldn't mind helping me put a few things back to where they were. Of course, officer. Singer. Officer Singer. And thank you, again. Yeah. Reparo. Good as you. I will see what you Ja, repairálni kéne amúgy a dolgokat. Nem az. Éreztem, hogy amúgy 3-as, de megnyomtam a 4-est. Another thing for Officer Singer to worry about. Tényleg olyanok vagyunk, mint amúgy a... Volt abban mágiaügyi minisztérium, vagy...
Vagy valami, akik kijöttek valamit a legendás állatokba is. És így helyre tettek a nagy gubant utána úgy, vagy bármi amúgy történt. We were just talking about you. Hello, sir. I don't believe we've met. Allow me to introduce myself, Augustus Hill, clothier extraordinaire. I should like to thank you for your remarkable bravery in fighting those trolls, and not to mention your help restoring Hogsmeade to its rightful state. I was happy to help. Frankly, you deserve an Order of Merlin. But I can offer you something much more useful. I own Gladrag's wizardware, and among my inventory are some unique items that afford certain protections, as it were. Life-saving protections. And as I suspect this won't be your last dangerous encounter, I'd like to give you one such set of robes, in thanks for what you did today. Thank you, Mr. Hill. That's very generous of you. It's the least I can do. Now, let's try this on for size, shall we? Úgy gondolom, ez lesz az új armor, vagy valami ilyesmi. Igen. What an extraordinary introduction to Hogsmeade. I would say that we, and you in particular, have earned at least one butterbeer. Shall we head to the Three Broomsticks? Sounds like a good idea. Wonderful. Just down this way then. I sell even more Revelio-worthy items, should you be inclined. You're most welcome to peruse my shop at your leisure. Ki kéne mennünk. Jó. Assuming it is not too busy, you might even meet Serona, the owner. She is a charming hostess and a powerful witch. Good one to know. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who's this child? What are you not telling me? All you need to know is that if you cannot get to the child, then you have no value to me. Let's go. Nem megláttak minket. Did they see us? I don't think so. What was that goblin doing with Victor Rookwood? Ranrock is working with Rookwood. The goblin from the Daily Prophet. I knew I'd seen him somewhere. Quickly, let's get inside the Three Broomsticks. It's a treat to see you, Lodgok. I shall let you know if I hear anything. Thank you, Serona. You be well. Now, what can I... Oh, there's a face I haven't seen before. It's my first time here. Welcome. Butterbeer's on me. Heard about the attack. I shall be looking in on the other shopkeepers and residents shortly. Glad to see you two escaped injury. Thanks to this one, single-handedly took down a troll. Is that right? Well done. Thanks for this. My pleasure. I will say, trolls in Hogsmeade. It's never happened before.
Something's not right. The only brutes we usually have to deal with are... Not timely. Was that Lodgok I saw leaving just now? Your clientele's not what it used to be, Serona. Not to worry, Victor. Once the two of you leave, the caliber of my clientele will greatly improve. I wouldn't do that if I were you, Theophilus. Come now. No need for theatrics. I'm only here for this one anyway. Szépek vagyunk My ezzel a friend is pajjal. enjoying a well-earned butterbeer. Only want a quick word. Perhaps you didn't hear me. I said, my friend is busy. One would think you all had enough bloodshed for one day. Nem furcsa, hogy azok a varázspálcák. Amúgy... The three broomsticks isn't what it used to Nem tudom, hogy ez is hogyan nagyon, de amúgy az, mint egy fogpiszkáló, értitek, hogy így ezzel akár nekem úgy harcolni. Nem tudom, hogy ez honnan jött, de amúgy... Seems you've made an unfortunate enemy. Watch your back. Rookwood and Harlow are worse than any troll you might encounter. Trolls, Ranrock, and Rookwood. What are you not telling me? I promised to tell you everything, but it's perhaps best I do that later. I think that now might be a good time to head back to the castle. Muszáj nekünk a lámpa alatt amúgy beszélni, hanem azért. And that she isn't intimidated by thugs like Rookwood and Harlow. I want to understand what's going on, and I hope you will tell me. But for the moment, we should return to the castle. Professor Weasley will certainly hear about the troll attack soon if she hasn't already. I don't want her to worry. Mhm. És akkor írja, hogy azok ilyen visszatépizéspontok. Na, négyesek. Batman túl vagyunk a négyesen. A bagoly. Inkább besümézném meg, mint a macskát amúgy. Ó. Come and see me. I've discovered something in the locket we found at Gringotts. Van itt még láda is. Ezt hogy nem tudunk. Miért is tudnénk? Ez nem az. Ez ugyanaz, ahonnan jöttünk, igen, de felfelekeztünk, jó felekeztünk kell menni, csak... Csak na. Ennyit körbe-körbe járni amúgy. Revelio.
Atya úristenem, ez a lépcső. Esküszöm, mint egy gyors forgalmi út, vagy nem tudom miért nekem ez. Gondoltam, hogy messze lesz, de hogy ennyire. Lehet, hogy amúgy lehetett volna amúgy tépézni is. Jobban belegondolva amúgy. Most ezt végigfutjuk, de lehet, hogy tépéznünk kellett volna. Felfedezzük a helyeket amúgy, vagy hát helyeket, hát, vagy merre kell amúgy ilyen sokat menni, stb. Csak a kamera amúgy nem fordul utána. Atya úristen, tényleg következőnek tépézni fogunk amúgy. Biztos. Revelio. Amúgy van itt vagy 2-3 szék is, de mi a földre ülünk. Azért ez komoly. Professor, I'm glad to see you. And I you. Thank Merlin you're in one piece. I heard about the attack. Trolls in Hogsmeade? Sir, the trolls were wearing armor. It had that dark glow like the dragon collar. Goblin silver. Ranrock used it to control the dragon. But how? And why send trolls to... They were there because of me. I overheard Ranrock talking with Victor Rookwood. Ranrock was in Hogsmeade? With Rookwood? The trolls were Ranrock's distraction so that Rookwood could get to me. And he would have, had Sirona and the patrons at the Three Broomsticks not intervened. This is grave news indeed. If Ranrock's goblins and dark wizards are after you, they want what we found in that vault. Speaking of the vault, do you think that Ranrock is working with any of the goblins at Gringotts? I do not. Gringotts goblins aren't typically the friendliest of beings, but they have a great deal of integrity. No, I dare say after what happened to that poor banker, the goblins at Gringotts are no followers of Ranrock. They're after the locket. You said you discovered something in it. Yes. I discovered an inscription. When I read it aloud, this map appeared. Clever enchantment. It's a map of Hogwarts, to be sure, but I do not know where it leads. It's the library. A restricted section, to be precise. A bit beyond. I see traces of magic there on the map. I suspected you would see something. I appreciate your... I'd like you to work with Professor Hecat a bit before we continue. But sir, how dangerous could the library... Perhaps we're only after a book. Perhaps we are only after a book, but we should be prepared for az egészet is biztos, hogy Once you've csak honed hogy your így... defensive magic further, come and see me. I'll let Professor Hecat know to expect you. Revelio. Mindenhol van... Az ott meg mi a halál? Mindenkinek van ilyen csontváz. Back to this another time. Reparo. Nem tudtam, hogy ezt amúgy le lehet onnan lőni, de ez biztos, azt nem lehet. Perhaps I'll come back to this. Jó, én megyek azután, amit ő mond igazából. Lefele kéne menni. És most se tudom, hogy milyen messze van, úgyhogy lehet, hogy tépézni kéne.
Én ebben bele vagyok amúgy kavarodva. Change web, wait, rotate, escape. Igen. Aha, persze. Nézzük meg ezt. Nem ezt akartam, hanem így legyen valami védelmünk is. Ez ad 3 defense. Lehet, hogy szarul nézünk ki benne, de ad 3 defense-t. Ez is ad valamit. Csálat meg nem veszük fel, mert az nem kell nekünk. Így futunk amúgy. Itt is ugyanez a szobor van, de ez mi a gyász? Vagy amúgy ott az a szája. Most biztos, hogy nem segítünk senkinek, mert dolgunk van. I'm here about the new spell you want to teach me, Professor. Good. Professor Fig indicated a certain urgency to you completing your defensive magic assignments. As such, you are to learn Incendio, the fire-making spell, handy for lighting torches, burning away spider webs, and, when necessary, defending against those who would wish to do us harm. Sounds versatile. Quite. But before we get started, I'd like you to complete a few tasks. You may be surprised by some of them. Astonishing how much students don't think their professors know. When you're finished, come and see me. Then we shall begin working on Incendio. You know where to find me once you've finished. Levioso. Reparo. Accio. Seems crossed wands isn't as secret as it's believed to be. If only a new student were to help me with my sad predicament. Bumba a nagy ajtót. Ó! Még külön még itt. De látjátok, ezért jó amúgy, hogy így megyünk. Nem csak tépészgetünk, mondjuk nem hiszem, hogy amúgy mindenhova lenne. Revelio. Mindenhova lenne amúgy nekünk ki. Atya úristenem, tudod kitiezgesd amúgy. Inkább többet kisegyen az ajtóból. Levioso. Reparo. Accio. Ordít folyamatosan. Glad you could make it. Lucan's just over there. Kit nyúznak. Revelio. Levioso. Szuszápő. Jaj, itt van a fight arena amúgy elvileg. Sebastian told me to see you about the club. If Sebastian vouches for you, that's all I need to know. I coordinate duels for crossed wands. A dueling club of sorts. It's invitation only, so you must have really impressed Sebastian.
I'm flattered to hear that. Sebastian's not a bad Nagyon duelist either. beöltöztünk, csak nem tudom miért. Imagine it's quite something to see the two of you duel. How does cross wands work exactly? You show up, I match you with other duelists, and whoever is still standing in the end wins. It's our way of determining the school's greatest duelist once and for all. And to liven things up, the winner is awarded a prize. Interested? Of course. Dueling's an entertaining pastime. I agree. Besides, in crossed ones, you can duel with a partner if you like. Your first time I'll pair you with Sebastian. Next time, you'll need to bring a partner along, or duel alone. So, care to step into the ring? Get me in the ring. Spectacular! Let the fireworks begin! We'll make you regret signing up. Most 3 ellen kell, nem 2. Biztos, jó lesz ez. Lumos. Nem ez. Accio. You're better than that! Persze, hogy Viktor berúgy nyomkodom a gombokat, mint egy gép. Meg a fogpiszkálommal sokra mentünk. Igen, ezt kellett volna, hogy el lehessen amúgy nevezni. El lehet. Valahogy úgy. De mondjuk igazából easy módban vagyunk, így gondoltam, hogy ez nehéz lesz. Come and see me, and I'll set it up. Again, congratulations on your first Crossed Ones victory. Well fought. Hope to see you back here again. Revelio. Ó, ide be lehet jönni. Oda figyeljen. Még egyetem úgy nem nagyon akarunk menni, mert lehetne amúgy szerintem, hogyha ő akarná. Hello, Lucan. May I use the training dummy? Of course. I'll fetch it and give you a list of combinations to practice. Ready to have a try now? Kettőt kell That would be wonderful. Be sure to cast all your spells before the dummy lands. If you need to stop practicing before you finish all of them, let me know. Reparo. Nem ezt akartam. Accio. Good one! Igen. Levioso. Nicely done! Levioso. Keep trying! Ó, bassza meg. Oh. Next time, perhaps! Levioso. Accio. Ha, ez így furcsa lesz. That's it! Ezt a kettőt egyszerre használni. I'd say that's enough practice. Kettes meg a négy is olyan, de nincsenek távol, csak felemmeled is ott sorozod neki, ez a legjobb amúgy benne. You'll be a fearsome challenger now. 2/3. De most azt nem mondjad, hogy még egyszer kell. Jó. Még... Most ez komoly. Hello, Lucan. Is the next round of crossed wands all set? Why, yes it is. I've got a great match lined up. Ready for another round? I'm ready. Let's do it. Brilliant. Are you dueling with a partner? Yes, Legyen. Natty. Then let's get to it.
Ready to get thrashed? Felemeljük, eldobjuk. Apologies in advance. Elsőnek. És 3-at ütünk, és utána dobjuk amúgy. Meg kéne egy pajzsot is nyomni. Nem így. Egy, 2, 3, és eldob. There goes my life. Accio. Descendo! Is that all you've got? És kapsz egyet. Protego. Levioso. 1, 2, 3, közelebb húz. Bam! Levioso. 1, 2, 3, bam! Gyerekek! Potter készen áll. Bravo! I gave it my all. You did Fú, indeed. de ez a kalap, ez borzasztó. The duelists have already taken notice of you. Kalap, hát. But after that last round, Varázslósítják. I'll really have it in for you. Vagy You'd valami better ilyesmi. keep practicing if you want a chance at winning. Or at least surviving the next round. I'll let you know when we're ready. Hope to see you then. The next round is for all the gobstones, so to speak. Assignment's all finished. És nem lettünk pontatosak? Ó, sis. Mindjárt visszamegyünk. Egy pillanatot kérek. Nem, megyünk most. Jó volt. Tetszett. Igen, itt amúgy mindig látszik, hogy amúgy hol tölti be a játék amúgy a tereket, úgyhogy ami elég érdekes, hogy nekünk fel kéne, igen. Ja, most vissza, erről professzor I finished all of the tasks you gave me, Professor Eckert. Glad to hear it. Then you should be ready to learn Incendio. Should be, Professor. Yes. I'm sorry to say, I visited enough careless colleagues at St. Mungo's to assure you that fire is a fickle. Your spellcasting has impressed me thus far, but please maintain focus. I would rather we not end today's lesson with your robes aflame. Let us begin. And remember, focus on the proper wand movement. Concentrate and keep your wand steady. Ja, ez az ilyen tüzes. Értem. Good work. Vagy hát amúgy nem is... Így. Incendio. Ja, hogy ez ilyen közelharci. Ja, hogy... Getting it. Keep at it. And do try not to incinerate yourself. Most mi van? Setting things ablaze is certainly cathartic. Most nem veled kell beszélnem, de amúgy meg... Ja, hogy egyen felettől. Incendio. De én, hogyha ezt akarom begyújtani, haló. Levioso. Incendio. És rendesen tehát úgy elégtek a könyvek, hamusak lettek. Érdekes. Egy pillanatot kérek csak.
want to help me. Úgy érzem, hogy amúgy csak elsétálunk az egyik folyosón, vagy átmegyünk A-ból B-be, már ide akarnak sózni ránk 4 side küldit, amivel nincsen semmi baj, csak hogy... Hogy, nekünk fel kell menni. Jó reggelt, megtanultuk a tűzvarázslatát, mi lettünk a tűzvarázsló. Amúgy. Ah, there you are. Na, beszéljünk vele. Hello, sir. You'll be pleased to know that I worked on my defensive magic with Professor Hecat. So I hear. She tells me you've taken rather well to your new wand. You must continue to work with her and your other professors to improve your skills. That said, I don't wish to postpone our visit to the library any longer. So, shall we proceed? Fig, I have work for you. Come. Headmaster, I'm with a student and my schedule Your schedule will wait indefinitely, as will your student. I would think that after all the trouble you caused me with Osric, you'd be eager to make amends. My office, 5 minutes. De kis köcsög. That man is exasperating. Unfortunately, our trip to the restricted section will have to wait a bit longer. But Professor... We have no choice. It would be unwise to provoke our illustrious headmaster further. I shall find you when I've completed whatever toils I must endure. Dr. Sebastian. Na, én amúgy most nem beszélnék vele, hogyha nem haragudnátok meg, mert és lehet, hogy itt következőleg, ami hát nagyban függ attól, hogy holnap mit fogunk amúgy még játszani. Elvileg, mert lesz előtte valami. Úgyhogy lehet, hogy ez lesz egy Minecraft Dungeons után amúgy, vagy lehet, hogy igazából ez már csak lehet, hogy jövő héten lesz, nem tudom amúgy, hogy most így hogy lesz, mert gatyfasz van megint, mert más terveztem. Ja, és elfelejtettem még arról amúgy beszélni, hogy egy pillanatot kérek, van. Hát, nem, ez akkor is csúnya. Nem erről, hogy amúgy lett volna egy Sea of Thieves is hétfőn, csak megbaszódott kedves emberke. Úgyhogy nem lesz most Sebastian, csak kijöttünk ide. Úgyhogy az majd átcsúszik jövő hétre, vagy valamelyik másik napra, nem tudom még. Kicsikét kacsfasz a hét, de megpróbálok még többet lenni amúgy, ahogy csak tudok amúgy, és érkezni itten tartalmakkal. Hát sajnos ez jó lett volna egy magyar felirattal, amúgy, attól függetlenül, mert amúgy nagyon szeretem, hogyha tudna úgy menni, hogy saját gépről, és még a streamet is elbírja, meg jó FPS-sel, meg minden, de látjátok, hogy itt is majdnem csúcson minden, azért, hogyha be kell tölteni részt, akkor azért jól esik, de hogy amúgy
így ott se lett volna másképpen, vagy esetleg egy nagy, vagy boss fightnál, vagy valaminél most ott akadozik, meg minden, az úgy nem lett volna nagy élmény, úgyhogy sajnos ez így fog végigmenni, hogyha meg egyszer az életbe fel fog kerülni valami más játék, ami alapjáraton benne lesz a magyar még pluszba, akkor azt természetesen megpróbálom elővenni, hogyha természetesen jónak látom, mert hogyha egy alapfos is attól függetlenül van benne magyar, az igazából sokat nem fog amúgy segíteni rajtunk. Úgyhogy lépjünk ki a menübe, én a mondó vagyok. Nem settings. Tudok én kilépni? Challenge settings. Mondjuk itt nem tudtam volna lehet szévelni. Jó, az előzőt azt töröltük, az nem kell. Február 10. Igen, 2 óra. Az se igaz. 3 óra 16 perc. Jó. Én köszöntem szépen amúgy, hogy itt voltatok. És hogyha dobtok egy lájkot, azt még jobban megköszönöm, mert ezzel fogom úgy látni is, hogy mennyire szerettétek ezt, és legyen-e még amúgy folytatás, mert én amúgy végig tolom így, hogyha kell, és egyszer, hogyha kijön majd a második rész elvileg, akkor arra is rá fogunk amúgy repülni, hogyha benne lesz itt, vagy addigra már remélem lesz egy új gépezet, és azzal tudjuk hasítani a jobbnál jobb story gémeket, meg még azokat is, amik még nem voltak, és esetleg amúgy nem bírná el, mert van jó pár, amit még azért így be lehetne tenni a kívánságlistára, meg amúgy ide is, hogy peregjen, csak idő, pénz, idő és még több idő, hogyha választunk egy nagyon hosszú story game-et, na mindegy, ezt nem akarom túlmagyarázni, úgyhogy holnap szerintem találkozunk, estére már lehet, hogy nem lesz semmi, kicsikét hosszabb szokott amúgy ez lenni, tudom, kicsikét hosszabb szokott ez lenni, de most még el kell azért intézni egy dolgocskát, úgyhogy már belenéztünk, szerintem nagyon jól fut, nagyon jól megy, nagyon jó, úgyhogy nincs vele semmi baj. Puszillak titeket, és holnap tali, gyertek fel tényleg DC-re, mert ott van amúgy mindenféle dolog, amit igazából tudnotok kell, menetrendtől elkezdve minden amúgy, meg hát általában ide is ki szoktam írni, nem a menetrendet, hanem hogyha van valami, hogy nem vagyok egy kis ideig, csak hát mostanában ez a kis idő ez nagyon megnőtt, úgyhogy most vissza kell hozni magunkat, meg kell indulnunk. Szerintem legszarabb évkezdés az most van, mert most volt, amúgy így, mert azért 2 hónap alatt 5-6 stream, kicsikét kevésnek érzem, de hát na, így jött ki. Úgyhogy puszi, feliratkozás, tényleg cseng, hát drága csengő. Teddig kongássátok, még le nem szakad, meg még utána is, úgyhogy puszi, holnap tali. Diamonds that I wear, gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through these paces. Be the best you ever tasted. Gonna stay on your mind.
Intoxicated, can't recover. Seductive eyes, I'll keep you close. Put your hand on my hips, hold through your wrist, press to these lips. Kiss, I won't tell. Like these diamonds that I wear, gold lace, please you like no other. Heartbeat racing, I'ma put you through